Na hát, sziasztok srácok, ez az első hétfő IRL vlog. A mai videóban be fogjuk mutatni, hogy Dominikkal hogyan szoktunk előkészülni egy HV-re. Általában mi készülünk elő, mert mi vagyunk gazdagok és mi vesszük a piát. Így van. Olyan hangom, mint egy rossz gégerákosnak. Ez csak azért van, mert tegnap üvöltettem. Ki gondolta volna? Tróger. Ez nem a táskámban volt, de a befértődtett volna. Várjál, mert lőttbe van. Ja, így látszik, nem? Ja. Mennyire nem vagyunk alkoholisták. Jó, akkor a part 2, TikTokon ez úgy lesz fent, hogy part 2, hogy minél több pénzt kapjunk. Ezt kisanyítjuk, de ez egy tálca egyesről, mert kinyitjuk, akkor még szarabb bepakolni. Kezdjük a tálcával, mert rá tudunk pakolni. Szerintem a zombi is hozzá, amit amúgy vagy Max belad. Remélem, az első, azt írtam neki, hogy pénzt hozzon. Miért akarod betenni a fajasztóba? Hát nézd, tegyük már be valahova, ne itt kint legyen, mert össze fogjuk törni. Várjál, idióta vagyok, ne kövezzetek meg. Nyisd már ki jobban. Hova jobban? Itt a fal! Jó, akkor várjál. Jó van. Várjál már. Nem figyeltem, volt egy órán. Na jó, de mégis figyeltem. Jó az. A videó vége, Csukjuk srácok. már össze, mert bele fog rúgni Videó valami. vége. Sziasztok, ez volt az első vlogunk. Ne dübög! Bohonyi fölrúglak. De ez a basszok, hogy ütöget. Majd lehet lerendezítem. Öcsém, ilyen jó szokásokat se láttál. Hát de ezt hova teszed? Bele se. Gyere, Pali! Kicsit osztály. Megoldom. Jó. Mint ha lenne bármi baja. Öcsém. Táv lett a kamerám. Szerintem a kocsit le. Tessék, azért, te nem lyukadsz oda. Az egy tányénak az Ezért mozgatom, bazd meg, hogy ne legyen. Sziasztok srácok, ez itt a Jackass. Most felhergelek egy fehér gyereket, meg egy cigányt. Megy. Ez itt a Jackass. Gyere már! Hol a krumpli?
Sziasztok srácok, ez itt a Jackass 2. A mai videóban a hüvelykujjamat fogom használni. Nagyon precíz dolgokra. Hajrá! Ott a tesztalany. Köszönöm a tesztalany. A tesztalany. Nekem végül. Túléltük. A tesztalany. A tesztalany. Neked annyi. Berúgjuk az ajtót. Ajjaj. Mit a Grahams? Megírtam még egy előtt, neked annyi keci. Ennyi is. Most jön a következő fejlőt. Kaparja valami macska az ajtót, nem halljátok? Jaj. Szuper, itt volt. De már azt hittem. Gyere ki, gyere.